This is my country, my damn country. Give me my country, you can keep the rest. Sokan vannak ilyenek, akik itt megérezték a benzinnek az illatát, és amerikai autóra váltottak. Ez a 8. autós találkozó. Célja az, hogy az amerikai autósok, ami Magyarországon elég sok van, és a rockabilly zenét kedvelő emberek össze tudjanak gyűlni, tudjanak egyet autókról beszélni, a zenéről, és hát ismerkedjenek az ország minden részéről ide érkező vendégek. Nálunk ez a rockabilly és a rock'n'roll zene szeretetéből indult, ez mellett megszerettük a régi amerikai autókat, aztán ruhákat, tetoválásokat. Végülis ez a rockabilly, ez egy amerikai életérzés. Hát aki ezt a zenét szereti, ugye ez tartozik egy stílus, egy ruha, fodrász, egy smink. Lételemem a rock'n'roll, az ének, a zene és a tánc. Anyukám rock'n'roll partiról ment szülni egyébként. Oké, neked mit jelent a rockabilly? Három szóval tudom jellemezni az egészet. Lazán, faszán, de igazán. Oké, jó, ez egy jó végszó volt, egy nagy tapsot szeretnék kérni. Lesz nálunk pinap szépségverseny, a pinap lányok, gyakorlatilag 50-es címlaplányok. Nekik lesz egy verseny, rock and roll, rockabilly táncverseny, ugye lehet nevezni azoknak, akik ide látogatnak. Édesapámnak volt egy testvére, aki Kanadába élt, és egyszer kaptam tőle egy képes lapot, és akkor eldöntöttem, hogy nekem is lesz egy ilyen autó. Akkor vásároltam egy pick-upot, az pontosan 9 évvel ezelőtt, 8 évvel ezelőtt pedig eldöntöttem, hogy akkor csinálunk egy ilyen fesztivált, aminek Pick-up Drive lett a neve. Egy Chevy El Camino, aki szépségdíjas lett itt a 8. Pick-up Drive-on, gratulálunk! Az amerikai autógyártás egyik különlegessége, egy kétszemélyes platós személyautóról van szó. Köszönöm szépen a díjat, üdvözlök mindenkit, tehát El Camino-val mi is lehetne, vagy ki, El Bandito. Hát a rockabillyt nagyon sokan kedvelik Magyarországon, csak kevés zenekar van és kevés helyen lépnek fel. Van több amerikai autós találkozó is, de egy rockabilly fesztivállal összekötött most idén nem vagyok. Minden évben sokkal többen érkeznek. Romhányi fesztivál, ez most már a legnagyobb az országban. Az idén 12 rockabilly zenekar lép fel, van egy spanyol, egy cseh zenekar és 10 magyar. Idejön a fesztiválra, az így feltöltődött ezzel az energiával, az ilyen amerikai életérzéssel. Nagyon jó emlékek, nagyon jó baráti társaságok vannak itt, és próbáljuk elfelejteni egy kicsit a külvilágot.